Sziasztok! Ebben a videóban azt fogom nektek elmondani, amit már ígértem, hogy lehet, vagy hogy érdemes elkezdeni pályamotorozni, illetve versenyezni. Én hogy szoktam felkészülni, megmutatom a motort, és hogy miket érdemes észben tartani. Szóval vegyük át, hogy mikre lenne szükség, vagy mikre van szükség a motorhoz. Itt összeírtam egy kis listát nektek, hogy biztos, hogy ami eszembe jutott, azt el tudjam mondani, és ne hagyjak ki semmit. Itt van az én motorom, amivel pályázok. Ez egy Kawasaki ZX6R, egy 636-os motor. Én ezt a 600 köbcentis kategóriát szeretném megcélozni egyébként is. Mitől is pályamotor, hogy lesz alkalmas egy pályanapra. Ugye itt láthatjátok, hogy nincsen lámpa, nincsen visszapillantó tükör, se féklámpa, se olyan semmilyen hátsó lábtartó, meg ilyesmi. Ezzel így ki is lehet könnyíteni egy kicsit a motort, és nyilván ezek az alkatrészek könnyebben is cserélhetőek, üvegszálas alkatrészek. Úgyhogy ami olyan motor, hogy utcaival mész, és van rajta lámpa, azokat mindig le kell ragasztani, a visszapillantókat pedig vagy levenni, vagy szintén leragasztani. Ez egy pályaszabály, hogy egyébként sem nézz a tükröt, mert előre megyünk, mindig a gyorsabb fog kikerülni. Gumi. Ugye mindig slick gumi az, amit felrakunk a motorra, mert az utcai gumik azok nem bírják ezt a folyamatos stresszelést, azok el tudnak melegedni, és egyszerűen nem pályára való. Vagy ha pályázni mentek, mindenképp érdemes beszerezni slick gumikat. Nem baj, ha vágott, de slick legyen. Nagyon fontosak a fékek, amiről azt fontos tudni, hogy ezeket mindig le kell ellenőrizni. Nem szabad, hogy hullámzó legyen a fékerő, erre mindig nagyon ügyelni kell, hogy a fékek mindig legjobbak legyenek, illetve még a fékbetét, amiből pedig érdemes mondjuk kevlár betéteket venni, hogy melegen működjenek igazán jól. Egy utcai betét az szintén el tud melegedni, és csökkenni fog a fékhatás. Az olaj is nagyon fontos, a Motul 7100-as, amit én használok, nem melegszik el, vagy valami nagyon hasonló, ilyen magas minőségű olajat érdemes beletölteni. Üzemanyag nem kérdés, hogy csak 100-as. A futóműve a motoroknak, ugye sokan úgy gondolnák, hogy hát most elkezdünk pályamotorozni, mindent be kell állítani a futóművizé. Gyári beállításon legyen, az eleinte semmi ilyesmihez nem kell nyúlni, ennyire mélyen. A gyári beállítással tökéletesen el lehet kezdeni lapolgatni. A kormánysutkáról annyit mondanék, hogy esetleg motorozás során azt úgyis megtapasztaljátok, hogy kényelmes-e vele menni. Azt annyira érdemes megnyitni csak, hogy ha felülsz a motorra, a kanyarnál ne ütközzön a könyök a térdbe. Nekem van fent egy ilyen kis bukógomba, de ez is egyébként elhanyagolható, ez nagyjából akkor számít, hogyha 10-zel elesel. Hogyha elesel 190-nel a kanyarba, akkor nagyjából egy ilyen rotációs kapává alakul a motorkerékpár, és onnantól kezdve az történik, amit így el tudsz képzelni. Így néz ki az onboard rész, tehát így nagyjából az én motoromban ennyi. Ugye kapcsolóra van kötve, nincsen hozzá gyújtás kapcsoló, hanem egy power gombbal kapcsolod be. Amit szerintem még fontos átalakítani, az, hogy a ventilátor az szintén kapcsolóról menjen. És így a verseny elején, amikor bemelegítettétek a motort, az menjen maximum az a hűtő, mert jobb, ez így biztonságosabb. Még amit ki szeretnék emelni, ez a tank grip. Jobban tudtok kapaszkodni a motorba, és azt, hogyha elkezdtek pályázni, jó is minél hamarabb elsajátítani ezeket az alaptechnikákat, hogy ne karból, meg kézből akard irányítani a motort és szorítani a kormányt. Nagyon jó minőségű láncot érdemes felszerelni a motorotokra, hogy ne legyen gyakori nyúlás, esetleg szakadás a pályán, mert az nagyon kellemetlen, meg... Ja. Pár szót esetleg így a ruhákról, ugye teljes felszerelésre van szükség a pályán, olyan ruhát érdemes venni, ami alatta tudsz gerincvédőt felvenni, és hogyha jót akarsz magadnak, akkor a HMR motoros boltba bemész az Istihez, aztán onnan akkor úgy jössz ki, hogy király ruhád van. Én ezt szoktam felvenni, edzeni, ez már nagyon-nagyon szét van szakadva, itt a könyökénél, hát ebben már elég sok esés benne van.
Ez az idei versenyruha, ez egy nagyon király plusz racing protektoros ruha, ezt nagyon szeretem. Tehát mindenképpen kell a versenycsizma, ugye nyilván zárt bukósisak, egy teljes protektoros ruha, kesztyű, és az alá a gerincvédő. Így tudtok elmenni pályanapra. Átvettük a motort, hogy az mi a helyzet, tehát ha bármi kérdés van, nyugodtan kommenteljétek le, és akkor válaszolok rá, hogy valamit kiadtam, ami fontosabb. A bocsi sapkával vagyok, mert hát ilyen kicsit már szar a hajam. Nem azért, mert szar a fodrász, hanem már nem megyek el. Úgyhogy inkább visszaveszem a sapkát. Akkor a következő pont, amit itt kiemeltem nektek, hogy a pályanapok. A pályamotorozás.hu-n lehet regisztrálni, meg itt szoktam én is nézni az eseményeket. Ha rámentek, hogy eseménynaptár, akkor itt látjátok a motoros pályanapokat is, meg az autósokat is, de ugye, hogyha a motoros pályanapra szeretnétek menni, akkor itt van. Előző napokban is kaptok e-mailt, hogy minden oké, meg lesz tartva a nap, ilyesmi, esetleg szaridő esetén mondhatják, hogy eltörlik, vagy egy ilyesmi, viszont hogyha nem tudtok elmenni, akkor jó. Mi van? Ha nem tudtok elmenni, akkor így jártatok. Akkor is ki kellett fizetni. Most megy a videó? Ja, jó van. Elfáradtam az erről, nem megyek a kondiba. Ki is húzom a fogam. Én szedek Vitakinktől ilyen multivitamint, meg szedek aminósavat, meg fehérjét. És akkor nagyon tuti vagyok. Én a nagypályás edzések között szoktam azért elmenni mondjuk 2-3 hetente legalább egyszer kispályázni, de mondjuk nyáron kétszer is elmegyek. Két nap, egy héten is kispályás edzésre, az nagyon fontos, ezt a pitbike-kal szoktam egyébként, vagy szupermotóval is. Amit még sokan kérdeztetek, hogyha szeretnél licences versenyző lenni, akkor pedig az a feladat, hogy először is egy sportegyesülethez kell kapcsolódni. Megtaláld a saját lokációdba valószínű, mert azért hála Istennek elég sok van. Ezután kell egy sportorvosi igazolás, amiben szintén segíteni fog valószínűleg a sportegyesület. Jó, megvan a sportigazolás, és akkor ezután ki kell választani egy szakágat, amivel versenyezni szeretnél, gyorsasági, 600 Open, Supermoto, Pitbike, Enduro, ez mindegy, és akkor ahhoz kell egy biztosítást kötnöd, ami amúgy nagyon fontos, hogy a TB az nem állja a sportpályán szenvedett sérülésedet, ezért is írod alá egyébként a felelősségi nyilatkozatot, hogyha felmész, azt elvágódsz, akkor nem, az a saját költséged lesz. Ki szeretnétek egészíteni, akkor szívesen várom, ugyanúgy ott a komment szekció, írjatok bátran, hogyha én is tudok plusz infót, szívesen megosztom veletek, de kérdezzetek csak, hogyha van bármilyen felmerülő, mit honnan lehet esetleg beszerezni, ilyesmi. Én ezeket így csinálom, következő videóval pedig a Pannonia ringen fogok menni, és oda is viszünk kamerát, és meg fogom nektek mutatni nagyjából, hogy néz ki egy pályanap számomra, vagy hogy mit csinálok. Köszi szépen, hogy megnéztétek a videót. Pálinka. Találkozunk, cső-cső.